Üdvözlök mindenkit! Itt vagyunk a Bakony lábánál, ahol meglátogatjuk otthonában Verát és Petit, a VP Drums megálmodóit. Betekintést nyerhetünk otthonukba, világnézetükbe és munkásságukba. Honnan jöttek a dobok, és miért a dobok? Azt hiszem, ők választottak minket. Szerintem minden ember, aki elindul a spirituális úton, először a saját gyökereit szeretné megragadni, és a dobok az elsők, amik szembe jönnek veled, azonnal megszólítanak. Így történt ez velem is, velünk is. És magával ragadott ez az egész folyamat, hogy a dobok által kapcsolódunk a saját belső természetünkhöz. Az első dobokat, amiket készítettünk, azokat Norvégiába vittük ki a vásárba. Ez ilyen nagy vásár volt? Úgy hallottam, hogy ilyen szinte falu méretű vásár. Az egy hatalmas karácsony előtti alternatív vásár, csak spirituális embereknek. Hihetetlen maga az atmoszféra. Meg be is öltöznek ott. Egészen varázslatos, ahogy a doboktól, az aurafotózáson keresztül mindenféle alternatíva megtalálható, és ez a fajta szabadság és nyitottság, ez teljesen magával ragadott. Ezt itthon nem tapasztaltam még korábban soha. Norvégiában azt tapasztaltuk a piacon, hogy olyan elfogadást és szeretetet, amit persze az irodában te nem tapasztalsz, mert ott hajtanak, mint a kutyát, de kint hogy a művészeteddel, azzal a szeretettel, amivel készítesz valamit, azzal megszólíthatsz másokat, és amikor megszólítasz másokat, akkor kinyílik az ő szívük, és létrejön egy kapcsolat. És ez a kapcsolat, azt gondolom, hogy talán erről szólhat maga a zene és meg maga a dob is, hogy kapcsolódjunk egymáshoz. És ez a kapcsolat, ez annyira megható volt nekünk, hogy utána szerintem, amikor visszamentünk, vagy hazajöttél, akkor azonnal léptünk. Ez hatalmas erőt adott. Ott hagytátok az állásaitokat? Hatalmas erőt igen. adott. Tehát az irodai munkát, a biztos állást és fizetést szinte nem is gondolkodtam. Azt éreztem, hogy ez az a lehetőség, amire vártam. Egyszerűen a lelkem szomjazott erre. Igen. Tehát valahogy úgy van ez, tudod, hogy amikor megtalálsz egy olyan dolgot, ami belőled bent jelen van, de te eddig nem tudtál róla, akkor nem merül fel kérdés. Tehát nem kezdesz el morfondírozni, hanem csak cselekszel. Tehát, hogy a felismerés valószínű, és azok a benyomások cselekvésre ösztönöznek, anélkül, hogy te ezt túl kombinálnád. Tehát valahogy az elme nem működik annyira, hanem valahogy a szív vagy belülről jövő folyamat ez, ami sodor magával, elsodorja a gondolataidat, a logikus késztetés, hogy neked akkor most mi lesz velem, ezek mind lényegtelenné válnak. És azt hiszem, hogy ez az érzés, ez egy nagyon meghatározó volt, amikor erre ráléptünk. Igazából ez a hivatás, nem? Tehát ez nem munka, nem szakma, hanem ez a hivatás, Igen. ami... Azt hiszem, jól mondod. Igen. Igen, ez egyfajta küldetés is. Egy elhívás, egy belső út része. Önmagunk megismerése felé, és minden ember megismerése felé. Valahogy olyan, hogy kopogtat belülről a kis lelket, most ez egy szimbólum, de tehát belülről kopogtat, és azt mondja, hogy jó az, amit csinálsz, de valami mocorgást érzel bent. Tehát Ez még nem vagy a helyeden. Igen, tehát hogy az elhívás az valószínű, hogy ez volt, hogy először egyfajta egészséges elégedetlenséget érez az ember, és akkor elkezd figyelni. És az a figyelem befelé irányul, akkor összekapcsolódnak ezek a szálak a kinttel, és akkor talál meg bizonyos dolog téged, ami esetleg a következő lépés lesz az életedbe. Nekem ez a művészi kreativitás gyermekkoromtól elkísért. Mindig rajzoltunk a testvéremmel, imádtam az önkifejezésnek ezt a formáját, és azt éreztem, hogy ezt tudom csinálni örökké.
ez a tökéletes. Igen, azért ez egy elég nagy váltás nálatok, mert hogy itt így elég elvonultan is éltek. Tehát amikor ti megtaláltátok a hivatásotokat, akkor döntöttetek, hogy akkor jó, most kiköltöztök teljesen a természetbe. Ez így egyszerre volt, vagy volt ennek egy fokozatossága? Gyermekkoromtól tapasztalom a természet gyógyító erejét. Tehát amikor kint vagy, hallgatod a madarakat, a fák susogását, azt én már nagyon korán felfedeztem, hogy ez kell azért lelkemnek. A város zaja után ez az, ahol megnyugvást lelek. Úgyhogy szerintem kettőnknek ez nem is volt kérdés, hogy mi vidéken szeretnénk élni, vagy Nem. újrakezdeni. Nem volt. Nem volt, és hát ugye, ahogy a Veronika is mondta, ez egy folyamat. Tehát ugye, hogy minden ember életében valami elindul, és elkezdünk valami felé menni. Nálunk is így volt ez. Éreztük a hívást, megtaláltak a dobok, akkor dobkészítés, jött az elismerés, ugye, hogy akkor jó, tényleg ebből is lehet élni, mondjuk, ezt így. Vagy hogy jó úton vagyunk, Vagy inkább hogy így jó mondom, egy úton pozitív vagyunk. megerősítés Igen, ez volt. nagyon fontos, hogy legyen az embernek egy kívülről jövő megerősítése, azt hiszem, amíg el nem ér oda, hogy már a belső hang a megerősítés, és már nem kívülről jön. De ez nagyon nagy segítség volt nekünk abban, hogy ezt meglépjük. Tehát vagy két úton lép meg az ember egy ilyen katartikus változást, vagy már kényszer, tehát hogy valami összeomlik és muszáj változtatnod, vagy pedig lebontod. Tehát lerombolod azt, ami volt a régét, és elkezdesz újraépítkezni. De azt hiszem, hogy ez az aláhullás, vagy tulajdonképpen az elvesztés, az a hozzájárója annak, hogy valami új szülessen. Tehát nem születhet úgy új, hogy nem omlik össze a régi. És ez mindig fájdalmas, viszont nekünk egy picit jobb volt, már a pozitív visszajelzések erősítettek, hogy jó úton járunk. Az igen. És amikor elkezdtetek dobokat készíteni, akkor volt nálatok, hogy most milyen dob, hogy most sámán dob, ezt a hagyományos vonalat kövessétek, mert ugye azért a ti dobotok nagyon különleges, nagyon hosszan rezeg, ugye gongdovnak is hívjátok. A legelején mi is a hagyományos vonallal kezdtük, a bőr szépsége, nem tettünk hozzá semmit, nem festettünk, nem színeztük a bőrt, hanem az elsők azok igazi sámándobok voltak. A szőr lógott róla, a tollak, élveztük ezt a gyökereinkkel való kapcsolást, ezt a nyers természeti erőket a kezünk között. És aztán a hosszú évek folyamán fejlődtünk. Mi is fejlődtünk, vágytunk, hogy kihívások, újabb és újabb művészi kihívások elé állítsuk saját magunkat is, és akkor velünk fejlődtek a dobok is. Igen, igen. És hogy jött ez az irányvonal, hogy ez a gongdob? Tehát ez nagyon különleges, ez a hosszantartó rezgés. Az van, hogy vettük ugye a sámándobot, tehát hogy ez végül sámándobokat csinálunk, terápiás hangszereknek nevezném ma már. Velünk együtt fejlődött a folyamat, és ahogy mi fejlődtünk és tapasztaltuk magát a dobkészítést, úgy finomodott a technika, rájöttünk a bőr, hogy melyik bőr milyen, hogyan használjuk azt a bőrt fel, milyen bőrt mire használjunk fel. A kávának a kialakítása, az nagyon fontos szerepet játszik, ennek a long gong vibration, ezt így angolul így szoktuk mondani, ez a hosszú gong hangzás, tehát a lecsengése, és hogy egyre gazdagabbak lettek a dobok a felhangokban. Tehát egy komplex hangképet ad a dob jelenleg ma már, és nagyon sokan használják hangterápiás eszközként, hangtálak és gongoknak a kíséretében. Erről majd egy kicsit később majd Igen, én is beszélek. találkoztam már veletek több helyen, jurtákba is, meg hangfürdőkön is, illetve egyéni kezeléseken, szóval azért egy szép pályát futottatok be, úgyhogy jó a híretek. Köszönjük szépen! És akkor először külföld volt? Tehát kimentetek mindig piacozni tulajdonképpen? A piacokkal kezdődött, és emellett folyamatosan az internet is teret nyert, az internetes vásárlások, megjelent a szociális média. Ugye az elején nem volt, 15 évvel ezelőtt ezek a dolgok nem léteztek. És ahogy fejlődött a világ, úgy nyitottunk mi is, és gyakorlatilag
most már több mint 10 éve megtalálnak minket az interneten keresztül, és valóban, ahogy mondod, mi többségében külföldre készítjük a hangszereinket. Talán a norvég sikeren felbuzdulva, nem tudom miért, valahogy így alakult. Ez lett a fókusz. Tehát a Talán flow valahogy így erre vitt minket. Nem azért, mert nem akarunk, vagy nem szeretnénk itthon ezzel a termékkel megjelenni, mert itthon vagyunk, tehát van itthon dobunk is, tehát több helyen megtalálható, de az élet úgy hozta, hogy ez volt a fókuszban, ez a külföldi vonal, úgyhogy így. szerintem talán a legnagyobb különbség, és ahogy említetted a dobok hangját, és az ősi sámánikus vonalat, itthon a sámáni tradíciók nagyon erősek, és rengeteg szuper sámán van, És csodálatos dobokat és csodálatos készítenek. dobokat készítenek, Tehát van egy rituális képültsége hangszereket. tulajdonképpen Így van. itthon is, Tehát egy külföldön még nem. tradíciója. Tehát itthon van erre egy tradíció, és mondom, hogy mi is így indultunk, de azt gondolom, hogy mi kitágultunk egy másik irány felé. Tehát mi szerettük volna, hogyha finom rezgések megjelennek, és nagyon fontos volt nekünk, hogy esetleg zenészek is használhassák a mi hangszereinket, olyan tiszta hangok szólaljanak meg, amelyek akár egy professzionális művészt is segíthetnek a munkájuk során. Igen, tehát igazából az igény is, a felénk érkezett igény is más volt. Talán ezt is tudom mondani, hogy míg Magyarországon ugye, tehát önmagában a dobok megtalálhatóak nagyon sok kultúrában a világban. Tehát ugye Norvégiában ott a viking kultúrában is nagyon fontos szerepet játszik, és Norvégiában, akik vettek dobot tőlünk, vagy akik rendelkeznek a hangszereinkkel, ők ugyanúgy a viking kultúrájuknak, a sajátjuknak érzik az általunk, a magyarok által készített dobot. Tehát, hogy mondjam, valahogy egy picit, ahogy a Veronika mondta, hogy kinyitottunk, és az igény, ahogy megjelent felénk arra, hogy diverzebbek legyünk, tehát hogy többféle színben tűnjünk fel, hogy nem csak egy bizonyos vonalat képviseljünk, hanem mi magát a hangszert, és magának a hangszernek a csodálatos lehetőségét akartuk biztosítani minél több ember számára. És hogyha éppen viking az, aki akarja használni a dobjainkat, akkor az egy nagyon jó viking dobnak jelenik meg számára, hogyha éppen egy magyar sámán akarja használni, akkor ez egy magyar sámán dob lesz. Nálatok a dobkészítés folyamata nagyon egyedi, tehát nem az van, hogy ti sorozatgyártásban létrehoztok tucat terméket, tudomásom szerint nincs két egyforma dobotok. Tehát, hogyha valaki megkeres titeket, hogy ő szeretne egy dobot, meséljetek erről a folyamatról. Ez nagyon érdekes ez a folyamat, és jó, hogy rákérdeztél. Alapvetően kétféle dob születik. Az egyik a belső inspirációból, a jelen rezgéseiből, amik minket motiválnak, egy saját belső motivációból, egy alkotás. És a másik, az pedig a személyes megrendelésre készült hangszerek, amikor a világ különböző tájáról írnak nekem, hogy szeretnénk egy dobot. Van, akinek konkrét elképzelése van, aki kérdez, és a segítségünket kéri Ilyen abban. élethelyzettel kapcsolatos? Tehát, hogy milyen élethelyzetben van, és arra szeretne, vagy? Általában aki dobot akar, valahova elérkezett az életében. Tehát valami történt vele, és azért ez egy nagy lépés
ha csak nincs előtte már vagy 12 dobja, és ez a 13. lesz, ha az elsőt akarja, akkor valami történt. Tehát ő is megtalált, mint ami velünk történt a legelején, valahogy találkozott ezzel a dologgal, és megérintette őt ez a maga a dobnak a hangja, vagy játszott éppen rajta. És általában azok, akik megkeresnek, elképzelésük van, vagy az életükben egy olyan helyzet alakult ki, ami nem feltétlenül pozitív. És kell nekik egy olyan eszköz, ami átsegíti őket ezen a dolgon. És ebben az esetben, amikor Verával felveszik a kapcsolatot, én mindig azt szoktam mondani, hogy egy picit pszichológus a Vera, ugyanis Beszélgettek velük, megértitek őket. így van. Nagyon mély dolgokról beszélgetünk, tehát kitárják előttem az egész belső világukat, hol tartanak a spirituális úton. Nekem ez az első kérdésem, mit szeretnél a dobbal, és hova szeretnél eljutni vele, hiszen ez nagyon fontos, hogy egyénileg szeretnéd használni egy meditációra, esetleg csoportosan szeretnél másoknak zenélni, és amikor készül egy hangszer, akkor ez valahol téged fog reprezentálni, a te hangodat fogja felerősíteni a világban. Mi az, amit a világnak mondani akarsz a hangszerrel? Ezek nagyon fontos kérdések, és elindul egy beszélgetés, és a legmélyebb témákról tudunk beszélgetni. Ez csodálatos, ahogy megismerem őket, ők megismernek engem, és az alkotó, és aki elképzeli, létrehozunk közösen valamit, ezt a hangszert. Igen, Veronika, hát ugye női energia. A befogadás, az érzékenység, az empátia, a Ráhangolódtok. ráhangolódás, és Igen. ő ebben nagyon-nagyon jó, ezért ő csinálja ezt a részét, és nagyon, nagyon, nagyon érdekes sztorik is vannak, és amit tudok ezzel kapcsolatban mondani, így anélkül, hogy lelepleznék bárkit, vagy mondanék bárkiről bármit, általában a megrendelő, aki megrendeli a dobot, annak az adott élethelyzete valahogy megjelenik a dob készítése során. Tehát Ezt hogyan kell elképzelni? ha, Név nélkül mondjatok egy példát. Tehát, hogy Igen, a készítés folyamata maga árulkodik a jövőbeli tulajdonosnak az energiájáról, a személyiségéről, a személyiségtípusáról, és hogy hol tart most. Tehát vannak olyan könnyű születések, mintha mindig is a világon lettek volna. Tökéletesen sikerül minden, a harmónia megtestesítője. Akkor tudom, hogy azok az emberek rendben vannak magukkal, egy békés állapotot élnek meg éppen akkor. De voltak kihívásos eseteink is, amikor valószínűleg a dobot, mint segítségkérő eszközt igen. hívták volna le, ami az ő útjukat tovább segíti a belső önkeresés útján. Igen, és ez az eset például, amiről most vele szerintem, amire gondol, egy angol megrendelésről beszélünk, és hát nagyon nehezen akart elkészülni a dob, többször kellett újra kezdeni. Tehát úgy, hogy ugye az egész dob elkészült, és aztán Egyszer szét is kellett szedjük, igen, komolyan? szét kellett szedjük, és nagyon, nagyon nyögvenyerős volt, és az az érdekes, hogy valószínűleg a ráhangolódás folyamatában összekapcsolódunk azokkal az emberekkel, akikkel dolgozunk, és olyan feszültségben tehát mindig volt valami probléma, tehát nagyon nehezen akart összejönni, de fantasztikus dob lesz, borzasztó, és olyan erős dob lett, olyan szinte már egy fegyver, azt mondtam, hogy ez egy fegyver. És ilyenkor, bocsáss meg, hogy közbevágok, annyira csodálatos, hogy tudok nekik segíteni. Tehát amikor ilyesmit érzek, akkor elmondom, hogy mit érzek velük kapcsolatban. Mondtam ennek a fiúnak, hogy figyelj, én azt érzem, hogy az a hatalmas erő és kreatív energia, ami benned van, nem tudod kiadni, akkor az önpusztító. És ez szimbolizálta a dob, hogy az a hatalmas erő, ami nem tud a világba áramolni, az egyszerűen egy üzemanyag, amivel megtankolhatod az autót is, vagy felgyújthatod a házat Így is. van. Így Igen, van, így tulajdonképpen. Milyen nagy meglepődés lehet a túloldalon, amikor ezeket a sorokat olvassa. Bizony, és aztán jött a válaszként, hogy igen, tehát hogy pontosan ez van, és pontosan erről van szó, és hogy ezt hogy honnan tudjuk. De annyira szerintem ez persze személyiségtípus is, tehát hogy milyenek vagyunk, hogy érzékenyebbek vagyunk a világra, és Átveszitek másokra az ő átvesszük energetikáját. a rezgéseket, de nem csak erről lehet szó. Szerintem az, hogy itt élünk a természetben, ez a csend, ami minket körülvesz,
ez minket is lecsendesít belül, és amikor lecsendesednek a gondolatok, én azt érzem, hogy sokkal jobban érzem a világ hangjait. Tehát tudok figyelni, mert nincs a figyelmem szétszóródva, hanem Ott fókuszálom. tudsz jelenni az alkotás folyamatában Ott jelen. vagyok jelen, Igen, és igen. átélem, és megélem. Valahogy igen, ez olyan dolog, ez a csendesedés, hogy mikor elkezdesz lecsendesedni, akkor rájössz, hogy mekkora a zaj benned itt. És nem is könnyű a lecsendesedés. Én laktam Budapesten, vagy laktunk Budapesten, és ott tudod, pörög az élet, aztán jön-megy, a figyelmed állandóan valahol van. Azt mondanám, hogy néha még szinte könnyebb is, mint az, amikor olyan csend van körülötted, hogy egyszerűen hallod Az agyat kattogását. az agyat kattogását, és ezt be kell vállalni. Ez nem mindenkinek megy valószínű, mert nem olyan területen dolgozik, vagy éppen nem erre van szüksége, de a mi munkánkhoz ez nagyon fontos, hogy tudjunk kapcsolódni, és azt gondolom, bocsáss meg, azt gondolom, hogy mindenkinek megvan ez a lehetőség, ez a kapcsolódás. Tehát, hogy ez egy normális alapdolog, amit sajnos manapság már elvesztettünk, vagy nem figyelünk rá, mert annyira elvonja a figyelmünket ez a tech világ. Állandóan így hajolva a telefonunkat nyomkodjuk, és folyamatosan hívnak, és e-mailek jönnek. A világunk iszonyatosan fel van gyorsulva, ez Igen. tagadhatatlan. És valóban, amikor legelőször kiköltöztünk vidékre, az első 1,5 év nekünk sem volt könnyű. Ahogy szembesülsz saját magaddal, Igen. a saját belső hangjaiddal, de ez elengedhetetlenül szükséges a belső út folyamán szerintem. És itt kapcsolódnak a dobok ehhez az egészhez, hogy a dobok mennyire csodálatos eszközök ahhoz, hogy ami folyton működő, izgatott elménket lecsendesítsék. Hát igen, amikor végül is erre már csak a nagy hanghatásra és hogy megütöd, már a jelenbe kerülsz, már arra figyelsz, és ahogy halkítod, halkul el, ott szépen megérkezel önmagadhoz. Testünk nagy százaléka víz, ugye? Tényleg, Nagyon sok százaléka víz, és ezek a bőrök, mikor a kezedbe veszed a dobot, ezek bizony átrezgetik azt a vizet. Ugyanúgy, ahogy a hangtálak, ugyanúgy, ahogy a gongok, még áthatolnak a sejtjeiden, és sejtszinten történik valami. még a legmateriálisabb ember is érez valamit Igen. ilyenkor. Én azt szoktam mondani, hogy mi is nagyon sokat meditáltunk, nagyon sok mindent kipróbáltunk, tehát sokféle Az útkeresés közben. mellékágat bejártunk így az útkeresés közben, és én ezt szoktam mondani, és tényleg így van, hogy a legmateriálisabb ember, hogyha a kezébe vesz egy dobot, és egy negyed órát, egy fél órát csak a szíve ritmusát elkezdi ütni, akkor garantálom azt, hogy az elméje meg fog állni. De legalább csendesebb lesz, mint amikor elkezdte. Úgyhogy ez egy csodálatos eszköz arra, hogy ebbe az őrült világba találjunk egy csendes fél órát magunknak, és tudjunk kapcsolódni önmagunkkal, és azáltal másokkal is. Mert azt hiszem, hogy a kapcsolódás ez egy nagyon nagy kulcs a túléléshez, vagy az, hogy történjen valami jó ebbe a világba. Igen, és még nálatok külön érdekes az, tehát hogyha most dobról beszélünk, és egy állati bőrről, de ugye mindig hangsúlyozzátok, hogy ez nem kell leölni állatot. Ez nagyon Erre fontos. nagyon figyeltek. Ez Igen. nagyon fontos, mert sokan a spirituális úton mi próbálunk jók lenni, csak jól cselekedni, szeretetben, együttérzésben élni, és rögtön az első kérdés az, hogy ez az állat mi történt vele, hogy halt meg, miért halt meg. Hát el kell mondjam, hogy állat még nem halt meg azért, hogy dob legyen. Az állatokat általában a húsfogyasztó társadalom, a bőröket a húsfogyasztó társadalom Ez a melléktermékei mellékterméke. gyakorlatilag, és mi egy új életet lehelünk ezekbe a bőrökbe. Annyira szép, ahogy az állat egy új életet kap, és rengeteg embernek tud segíteni a gyógyító rezgésekkel. Vagy És amikor ezekkel a van jó egy rezgésekkel. megrendelés, akkor ahhoz próbáltok így vadászni bőröket? Igen.
Amikor kiderül a megrendelő, hogy milyen tónusz szeretne, tehát hogy mi az ő preferencia, tehát hogy a mély Ez a hangokat, beszélgetések alapján így kiderül. van, tehát nagyon sok olyan információ mindamellett, hogy a pszichológus közbejátszik, tehát hogy ott lelki dolgok is történnek, meg mélyebb beszélgetések, azért a praktikus dolgokat tisztázzuk, tehát hogy a magas vagy mély hangokat szereti, mi az, amit ő szeretne, és ebből már tudjuk, tehát annyi tapasztalatunk van, ugyanis szerintem 15 év alatt, hát már túl vagyunk az 1000. dobon, Én ami a azt Azt a nagyvilágban gondolom. mindenit, van, Én azt gratulálok. gondolom. az biztos, és megvan az a tudás, megvan már az a tapasztalat, hogy tudjuk azt, hogy mekkora és milyen fajta bőr kell hozzá. De különben számunkra is nagyon fontos, hogy a bőrök tiszta forrásból származzanak, hiszen mi is a természet. Te nem a vágóhídról fogtok. Nem a bőröket hozni. vágóhídról. Igen. Mi is földanyán, itt élünk, ez az otthonunk. Nagyon szeretjük az összes élőlényt, és nagyon fontos, hogy milyen energiával születik meg az a dob. Tehát ott van aztán a fa is. Ugye a rétegelt nyírfalemezből készül a dob, viszont az ütő és a fogója a dobnak, amit most meg is mutatok. Tehát ezek a dolgok, ezek mind száraz, erdőből szedett, általunk szedett fák. Tehát mi fát sem vágunk ki például azért, hogy megszülessen egy fogó vagy egy ütő, hanem amit a természet ad. Mi hullott ágakat keresünk direkt e célból. Amúgy praktikus oka is van, mert nyerset ugye az nem igazán jó, mert megreped, de meg sokkal szebb is. Úgyhogy mi tényleg próbálunk a legkevesebb szeméttel és a legkevesebb kárral létrehozni valamit, ami szeretetet, békét és csendet hozhat a világba. És amikor ti beszélgettek, mennyi idő alatt készül el egy átlagos dob? Nem tudom, mondjuk egy 50-60 centis dob. Ez nagyon változó, ez sok mindentől függ. Mi próbálunk különleges időpontokat választani, hogy megszülessenek ezek a hangszerek, például egy telihold, mert annak különleges energiája van. De van, aki a saját születésnapját válaszza, Igen, vagy azt a akartam. gyermeke születésnapját. Tehát, hogy ez a hangszer legyen különleges, ez egy ünnep, amikor megszületik. Igen, és a megrendelőnek is például, hogyha valaki kér dobot, akkor, hogyha neki van érzelmileg kapcsolata egy fajta időponttal, akkor maga a születés, akkor úgy hangoljuk mi is össze, hogy akkor csináljuk meg a dobot, és akkor van készen egy dob, vagy akkor születik meg egy dob, amikor feszíted, fixálod a dobvört, és amikor elér egy pontra, amikor feszíted, és megszólal. Az első hang, amit még a nedves bőr kiad, mert ugye nedvesen húzzuk fel a bőrt, az első hang, akkor születik meg a dob. És sokan kérik azt, hogy tényleg, amit mondtál, hogy születésnapon, vagy valamilyen számukra kedves időpontban, ezáltal ők is jobban tudnak kapcsolódni ahhoz a folyamathoz, ami akkor történik. Hát ez tényleg teljesen személyes. Igen, nagyon. És miközben ti készítetek a dobot, tehát így szóltak a fázisoknál, vagy küldtök képeket? Ezt hogy kell elképzelni? Ez egy folyamatos kommunikáció és kapcsolat, hiszen a vonal túloldalán izgatottan várják, hogy elkészüljön. Szeretnénk, ha részesei lennének ennek a folyamatnak. Tehát minden egyes részfolyamatot megpróbálunk megörökíteni, még akkor is, hogyha tiszta festék a kezünk, legyen egy fénykép, ami megörökíti azt, hogy mi történik éppen. Ja. És ez az elejétől a végéig, amíg lefotózom neki a nyersbőröket a kávával, és a végén meg természetesen az elkészült dobot. De kérdezted, hogy mennyi idő, ez annak a függvénye is, hogy ez egy festett bőr, egy naturbőr. Van, aki szeretne rá egy szimbólumot, azt meg kell festeni. Ugye Ezeket te fested, igaz? ezeket én festem. Meg ahogy említetted, egész mély dolgokról is beszélgettek. És a dobkészítés mérföldköveinél mindig van egy kontakt a tulajdonossal? Szeretnénk, hogyha részesei lennének ennek a folyamatnak, mert nagyon fontos, hogy maguknak érezzék ezt a hangszert. Mi készítjük, és a mi energiánk kerül ebbe a dobba, de az övé lesz, és az ő hangját hirdeti majd a világban. Úgyhogy nagyon fontos, hogy ebbe az ő energiája is beleszálljon. Ez mekkora kihívás lehet neked a festésnél, mert ugye te fested ezeket a dobokat, tehát ha ő valamilyen motívumot szeretne, vagy valami, szoktál így rá stresszelni, vagy izgulni, hogy úristen, most mondjuk egy erdélyi környezetet kell neked megfesteni, hogy ez biztos jó lesz, biztos tetszik neki? Nagyon érdekes. Ez az egyetlen, amin én soha nem izgulok. Tehát nagyon sok területe van az életnek, ahol nem vagyok magabiztos, de ez az,
ami én vagyok, ami érzem, hogy így a szívemből jön. És amikor festek, akkor megszűnök lenni. Tehát akkor én nem én vagyok, hanem átadom magam ennek a csodálatos folyamatnak. Ezáltal valami olyasmi tud születni, ami egy ilyen... Egy Nem. mű. Ezt hívják műnek, nem? Amikor alkotsz, és megszületik a Egy mű. mű, ami meg akar születni, mintha a dobok meg akarnának születni. Ezt nehéz szavakba Ilyen furcsa. önteni. Igen. Néha, amikor így elkezdődik a festés, akkor bejövök, és így nézem, mondom, ebből mi lesz? Azt mondja, Peti, még én se tudom, de ebből valami biztos lesz, és mindig csoda lesz belőle. Szóval nagyon sok érdekes dolog van, tehát van, aki nagyon konkrétan szeretne valamit, és van, aki elmondja, hogy én ezt kedvelem, ezeket a dolgokat kedvelem, nagyon vonzódom, nem tudom, a fáraókhoz, stb. Beszél egy picit magáról. És van nagyon sok esetben rábízzák a verára, hogy alkosson valamit. Tehát nem mondják meg neki, hogy mit csináljon, csak mesélnek magukról, és Veronika alkot valamit. És általában az esetek 99,9%-ában nagyon jókat, és nagyon betalál, amit ő csinál. Sokat beszélgetünk, sokat kérdezünk, talán amit ő maga sem tud megfogalmazni, hogy mi az, amit szeretne, de nekem tudnom kell, mint alkotó bizonyos, milyen színekkel dolgozzak. Ezek nagyon fontosak, a színek nagyon fontosak. Mi az, ami az ő... Lelki világához közel áll. Így van. Vannak ugye olyan megrendelők, akik tudják, mit akarnak, pontosan tudják, hogy Igen. milyen szimbólumot akarnak, és vannak olyan megrendelők, akik nem tudják pontosan, mit akarnak, de leírják azt, és ez a hosszú beszélgetés, amiket folytatunk, ez a megismerés folyamata, ez alapján kiderül az, hogy tulajdonképpen ki is ő, milyen életszakaszban van, és a Veronika megálmodja ezt a dolgot. Tehát, hogy rábízzák azt, hogy ő mit alkot, és ennek az alkotásnak a folyamata, ez szerintem egy ilyen kis szakrális dolog lehet. Ezt nagyon szeretem, amikor engednek szabadon alkotni, amikor megkapom azt a bizalmat, és akkor újabb és újabb szimbólumok érkeznek hozzám, amik meg akarnak születni, manifestálódni akarnak a világban. Ezeket kicsit úgy érzem, hogy nem én találom ki, ezek jönnek, ezek meg akarnak születni. Érdekes dolog még ha már itt tartunk a szimbólumoknál, vagy festésnél, hogy például itt van ez a dob, ami naturszínű, és akkor egy picit rá van festve. Minden festés, vagy minden, amit felviszel a dobra, ez most egy kicsit technikai lesz, az változtatja a dombnak a hangját. Ugye rákerül a festék, annak van súlya. Hova kerül a festék? Az mit csinál a dobbal? Lefogja-e? Ha középre, akkor az felerősít valamit. Szóval ezek mind ilyen kis műhelytitkok, és ezek a dobok, amik itt vannak mellettem, például ez a piros, ez nem ráfestett dolog, hanem anyagába festjük meg a bőrt. Tehát tulajdonképpen, amit itt látsz, az egy ráfestés, az egy extra layer tulajdonképpen, és itt a piros szín, az pedig nem egy ráfestett dolog. És van egy különleges keverékünk, ez is műhelytitok, amivel festjük magát a bőrt, hogy ilyen szép legyen, nem nagyon szól bele a dobnak a hangjába. Habár Valamennyit befolyásolja, bizonyos de... színek igen, bizonyos színek, ezek ilyen ásványi és különböző porok keverékeiből készülnek. Puhíthatják a bőrt esetleg. Igen, tehát igen. mindenképp módos, és számításba kell vennünk ezt is De tulajdonképpen. alapvetően a maga az alapszín festése, az nem fog változtatni a dob hangján. A felületi festés... Kivétel a fekete szín. Azért az egy picit megdobja. Azt Tapasztalat szerint. Ez amúgy ez a legérdekesebb a folyamatban, hogy tapasztalod ezeket az anyagokat, hogy hogyan reagál a bőr, a fa, és ez az, amit nem lehet megtanítani 3 nap alatt egy dobkészítő kurzuson, ez az, amit az embernek meg kell érezni a saját magának, a keze alatt, hogy ezek az anyagok hogyan reagálnak. Igen. Úgyhogy ezt mi mind magunk tapasztaltuk ki, és ez a mi kis kalandunk volt. Szóval amikor megszületik a dolg, elkészül, bábáskodunk a létrejötténél, akkor ugye el kell küldjük azt a dobot valahogyan ugye a világ másik végére, és hát mi a kezdetektől úgy csináljuk ezt, hogy izgatottan várjuk a karácsonyt, meg az ilyen alkalmakat, amikor az emberek kidobálják a kartont, és mi ezt összeszedjük,
és újrahasznosítjuk. Tehát tulajdonképpen újra használjuk azokat a kidobott csomagolóanyagokat, amiket az emberek szemétként kitesznek. Szerintem Ezzel ez is óvjátok a így van, környezetet. ez fontos része a filozófiánknak. Miért kéne valamiből egy újat legyártani, amikor az még teljesen használható? Igen. És szerintem az emberek ezt értékelik. Tehát ez nem egy gyár, ahol tökéletes kartondobozok jönnek ki a gyártóson, hanem mindegyik egyedi. Minden dobnak különleges egyedi hangja van, nem is lehetne másképpen, ez nem miattunk van, ez így van. És még a csomagolás is és még a egyedi. csomagolás is Kis egyedi. üzeneteket tartalmaz, kedves hozzászólásokat. Szóval igazán ilyen szívhez szóló, nem industrial looking, hanem nagyon, nagyon, nagyon kézműves még a csomagolás is, és ennek ellenére nagyon jól becsomagoljuk azért a dobokat, tehát biztonságban megérkeznek a megrendelőkhöz, akár a világ másik Ez végéről. a Soha nem legfontosabb volt talán, igen, hogy problémább. a funkcióját betöltse. Nagyon sok helyen megtalálhatóak a dobjaitok. Egyéni kezeléseken, csoportos kezeléseken, hangfürdőkön. Mi a tapasztalat nálatok, hogy mondjuk az emberek mely eszközökhöz vonzódnak jobban? Mikor jön mondjuk egy hangtál előtérbe jobban, vagy egy dob? A visszajelzések alapján azt tudom mondani, hogy sokszor bizonyos embereknél, akik például egy nagyon felkavart álmállapottal érkeznek meg, ami nem egy olyan különleges álmállapot manapság, tehát azért mennek hangfürdőre valószínűleg az emberek, hogy elcsendesedjenek. Többeket zavarnak hirtelen ezek a nagyon finom rezgések. Tehát beleütközik, tehát ők nagyon, nagyon, nagyon materialista mély rezgéseket hordoznak magukba, és befekszenek, és akkor, amikor odaütik a hangtálakat, nem mindenki reagál úgy rá. Túl nagy a szakadék? Igen, azt gondolom, hogy igen. És az a visszajelzés, hogy a dob az egy nagyon jó átvezető hangszer arra, hogy megnyugtatja az elmét, mert fizikailag ugyanúgy, ahogy a hangtál is a finom rezgéseivel, de a dob az egy kicsit robosztusabb, tüzesebb, mint a hangtál, tehát jobban elfogadja még a felpörgött elme is. És viszont a dobolás során meg lehet azt csinálni, és általában így működik, hogy egy ilyen negyed óra, 30 perc kinél mennyi, most ez nem egy ilyen órára pontos dolog, de meghozza az elme csendjét, megnyugtatja az embert. És talán megnyitja az embert a finomabb rezgések felé, mint egy hangtál, egy furúja szó. Igen. Úgyhogy azt tudom mondani, hogy azok a visszajelzések jöttek, hogy igen, nagyon-nagyon fontos, és rengeteget használják, mind a kézit, mind pedig ilyen állványos gongdobot, amit csinálunk, ilyen a sessionnek az első részében, de akár az utolsóban is jól szerepelhet. Tehát ez felépítheti, aki ezt csinálja, de nagyon szeretik, igen. Hova nyúlik vissza a dob eredete? Mit gondoltok? Hát azt gondolom, hogy a ritmusnál kezdjük. Tehát, hogy a ritmus, amit például a gyermek hall az anya mébe, az anyának a szívverését, az az első meghatározó, és szerintem egy életre bevésődött ütem. Tulajdonképpen a szívdobogás az. Ez az első dob, úgymond, amit hall az ember, mielőtt megszületik. Tehát mennyire ősi, tehát ennél hogy lehet ősi valami, hogy mielőtt megszületsz, már találkozol a ritmussal. Tehát azt gondolom, hogy ez mindenkinek egy ilyen genetikai alapgerince. És annyira érdekes, ahogy a gyermekek a dobokra reagálnak. Teljesen félelem nélkül, játékossággal ütik meg ezeket a hangszereket, és rögtön érzik a ritmust, az ütemet teljesen ösztönösen. Igen.
És azt gondolom, hogy a dobok annyira ősi hangszerek, hogy gyakorlatilag egyidősek az emberiséggel. Gondoljunk arra, amikor a törzs népe összegyűlt a tűz körül, és zenéltek. Kezdetben valószínű, mielőtt mondjuk egy bőrt egy fakarikára ráfeszítettek volna, találtak egy üreges tuskót, és azt ütötték mondjuk botokkal. Tehát egy ilyen nagyon kezdetleges, primitív eszközzel kezdődhetett ez, aztán valaki egyszer csak ráejtette a karikára a vizes bőrt, rászáradt, majd aztán rájött, hogy milyen jó hangja van, de ez csak az én kis fantáziám. Hogyha egy mai fiatalt megkérdezünk, hogy mit gondol a dobokról, eleve a dobszóra, mert a zenekari dobfelszerelésre asszociál, vagy esetleg annak a szintetikus helyettesítőjére. Mesélnétek egy kicsit magáról az eredetéről, a révülésekről? Hát nem akarok nagyon nagy szakértést végrehajtani, mert biztos, hogy vannak olyanok, akik ezt sokkal jobban tudják, de egy biztos lehet, hogy tulajdonképpen a régi ember mondjuk egy 1000 évvel, 1000-2000 évvel ezelőtt, ahogy te is mondtad, révülésre használta ezt a hangszert. És mi is a révülés tulajdonképpen? Hát mindamellett, hogy voltak még segédeszközei mondjuk a sámánnak, az, hogy ezt elérje. A dob az egy fontos szerepet játszott magában a révülési folyamatban, ugyanis a dobnak szerintem közvetlen hatása van az elmére. Mindamellett, hogy lenyugtatja, tehát valószínű, hogy magát a sámánt is segítette az utazásban, hát lóként is emlegetik a dobot, tulajdonképpen annak a segítségével utazott a belső világokban. Tehát egy kapcsolat valószínűleg egy ilyen belső, lecsendesedett állapotban létrejött belső spirituális kapcsolatra használták ezt fel. Nagyon érdekes, hogy nagyon kevés információnk maradt fönt, akár a magyar hagyományokból, akár világszerte ezekről az ősi kultúrákról, amelyeket dobot használtak. Például Skandináviában megfigyelhető volt a számiknál, akik ilyen tojás alakú kerekdett dobokat használtak, ö, hogy ezeket tudatosan megsemmisítették, tehát direkt elégették, érkezett egy új hullám, és ezt a régi értékeket, ezeket teljesen fel akarták számolni. Feledés homályába merültek Feledés volna. homályba merültek, és úgy érzem, hogy ilyen szempontból mi egy kicsit hagyomány újrateremtők is vagyunk Ez az ezáltal. újrafelfedezés. Ez az újrafelfedezés. Igen. Igen, ezt többször említettétek már, hogy igazából nem oda akarjátok visszavezetni az embereket, hogy a barlangba, meg a tűz körül ugráljanak, hanem hogy így a modern kor keretei között bemutassátok ezeket a hagyományokat. Mesélnétek erről egy kicsit? Igen. Azt gondolom, hogy a ma embere az nem egy 1000-2000 évvel ezelőtti ember. Tehát egész más a világunk. Nagyon, nagyon fel vagyunk pörögve, és az elménk viszont nem fejlődött annyit, mint az elmúlt mondjuk 30 évben a technológia. Tehát olyan sűrűn használjuk az elménket, és annyi gonddal és olyan sűrűségű az elménk, hogy a régi embere nagyon egyszerűen élt. Nem használta annyira az elmét, mint mi. De az elménk ugyanaz, valószínű, nagyon keveset fejlődött ahhoz képest, hogy a technológia mennyit ugrott. És ezért vagyunk nagyon stresszesek már. Nem lehet ezt szerintem büntetlenül sokáig csinálni, büntetlenül, azt idézőjelbe teszem, tehát nem lehet túlpörgetnie azt az alapot, tehát úgy szoktam mondani, hogy mindenkinek van egy pakli kártyája, és hogyha azt így elszórja, akkor elszórta. Szóval, hogy vigyázni kell arra, hogy az egyensúlyt megtartsuk az életben, és szerintem borzasztóan is szüksége van most erre az eszközre, akár a dobra, vagy akár a hangtálakra, akár minden olyan dologra, ami Ezekre a visszavezet. rezgésekre. Igen, ami visszavezet minket, vagy segít abban, hogy megtalálhassuk újra azt a belső egyensúlyt, azt a magabiztosságot, a kapcsolatot egymással, mert ez nagyon fontos, hogy a kapcsolódás, hogy egyek vagyunk. Tehát, hogy ezt nem szabad elfelejteni. És a ma embere, ő egy pici térben kényszerül mozogni. Egy pici egótérben meg kell védje önmagát. Folyamatos veszélynek vagyunk kitéve, folyamatos pszichológiai stressz alatt vagyunk, és kialakul úgymond egy bőrkeményedés az egón körül. Tehát meg kell védjük magunkat. És azt gondolom, hogy ez a bőrkeményedés, vagy ez az ego védelem, ez egy fontos dolog, de ennek megvan az ára.
Tehát annyira felgyorsult a világ, tehát már mindenre van egy rövidebb utunk, a közlekedésre, a kommunikációra, mindenre, mégis egyre kevesebb időnk van. És tulajdonképpen meg kell tanulnunk visszalassulni, Igen. vissza az alaphoz, az alapritmushoz. És meg kell tanulnunk újra ö, kapcsolódni egymással, akár szavak nélkül is. Például a ritmusok és a hangok és a rezgések erre tökéletesek. Na, szavak nélkül is ugyanazokat az érzéseket fogja belőlem kiváltani, mint belőled vagy bárki másból. Egy csodálatos melódia megszólít minket, a lelkünkhöz szól. És talán a mai modern ember egyszerűen csak elfelejtett kapcsolódni saját magával, már nem találja vissza az utat önmagához, és az önmaga ősi természetéhez. És szerintem mi pontosan ezért nagyon szeretünk itt élni a természetben, mert itt kapcsolódni tudunk igazán önmagunkhoz, állarcok nélkül. Hiszen ha belegondolsz az erdőben, önmagad tudsz lenni, nincsenek elvárások, nem kell kinézned valahogy, nem kell viselkedned, ott egy dolog marad, a cselekedetek és a rezgések, amiket önmagadból kibocsátasz. Úgyhogy szerintem ez nagyon fontos, hogy a mai modern ember többet töltsön a természetben. Volt szerencsém betekinteni többféle spirituális és vallási irányzatba az életem során. Én aktívan részt vettem meditációkon hosszú ideig, éveken keresztül, és a szúfitól a hinduig mindenféle technikával foglalkoztam. És nagyon, nagyon jó volt ez a lépcsőfok az életemben arra, hogy rájöjjek, hogy tulajdonképpen mindenki egyről beszél. Tehát, hogy másféleképpen mondjuk az információkat el, vagy intellektuálisan interpretáljuk azt, hogy mi vezet az igazsághoz, bizonyos embernek vagy szentnek a tapasztalatát, amit leírtak az alapján elindulva, de azt gondolom, hogy mindegyik egyfelé mutat. És valahogy azt érzem mindemellett, hogy mindenféle szeparáció, mert mondjuk veszünk egy izmust, tehát bármilyen olyan dolog, ami önmagáról azt mondja, hogy ő az egy, és kizárja a többit, abban nem lehet szeretet. Mert azt gondolom, hogy a szeretet az akkor létezik, amikor nincs megkülönböztetés. Tehát amikor nem az, hogy én vagyok, te vagyok, nem az, hogy ő van, meg a német, meg a magyar, vagy a nem tudom ki, különböző színek, a fradista, meg a nem tudom, a dózsa, hanem annak a felismerése, hogy mindannyian tulajdonképpen egyek vagyunk. A Föld, ami űrhajónk, ezen utazunk, ezt tisztelni kell, mert nem lehet fizetség nélkül kiaknázni felelőtlenül, és ennek megvan az ára, szerintem mindannyian érezzük már lassan, és hogy ideje visszatérni ahhoz a belső szentséghez, ami mindannyiunkat összeköt talán. És úgy gondolom, hogy a dobok meg a zene egy olyan ősi kapcsolatot tud újra kiépíteni, vagy újra felfedezni, amire nagyobb szükség van, mint valaha. És szerintem a modern spirituális embernek nagy kihívásokkal kell szembesülnie, hiszen mi mindig jót akarunk, és igyekszünk helyesen cselekedni. Ö, Arra gondolok, hogy megveszünk egy zacskó kekszet a boltban, és lelki furdalásunk van, hogy ezzel a darab műanyaggal mi most a bolygónkat meg fogjuk gyilkolni. Holott nem erről van szó, hanem az egyensúly megtartásáról van szó, hogy próbáljunk meg annyit elvenni, amennyire szükségünk van, és adjunk vissza annyit, amennyit elvettünk. Tulajdonképpen nálatok a dobkészítéssel egy nagyon nagy önismereti utazáson mentetek át. És minél mélyebben ismeritek önmagatokat, annál jobban ismeritek a dobokat, az ügyfeleiteket, és amit mondtál is, hogy magában a zenében nincsenek országhatárok, tehát egy dobban nem tudod azt mondani, hogy itt ez a határ is csak az övéké, és nagyon, nagyon tetszik ez a megközelítésetek. Mesélnétek arról, hogy tulajdonképpen ti a dobbal mi az az üzenet, amit átadtok az embereknek? Mert hogy itt nem csak egy tájról van szó, meséltetek egy szellemiségről, de mégis mi az üzenet, amit szeretnétek eljutatni az emberekhez? Ebben az egészben az a legszebb, hogy azt csinálhatjuk, amit szeretünk. Mi ezáltal fejlődünk és tanulunk, és az, amit létrehozunk, az másoknak segít, és jó rezgéseket hoz a világba, egy kicsi fényt.
Igen, igen, hogy ez nagyon fontos, amit mondtál, hogy azt csináljuk, amit szeretünk. Tehát, hogyha minden ember azt csinálná, ami inspirálja őt, és szeretettel tölti el, akkor szerintem egy csodálatosabb világban élnénk. Tehát, és gondolom, hogy és mindenkinek megvan a feladata, azt gondolom ebben. Tehát ezt az egész társadalmat, amiben most élünk, amiről azt gondolom, hogy most nagyon finoman foglalom, lehetne jobb is, Kipörgött. lehetne jobb is, ez mindannyiunk felelőssége, mert hogy ezt mi építettük. Most azt, hogy átvettük, amit tanítottak nekünk, és ugyanazt csináljuk, ugyanazokat a hibákat követjük el, és nem tanulunk belőle, de én azt gondolom, hogy mindenkinek a saját, tehát mindenki a saját fényét gyújthatja meg. Nem gyújthatod meg a másiknak a gyertyáját. Neked kell felismerd önmagad, hogy mit miért teszel, hogy miért cselekszel úgy, ahogy cselekszel, és egy nagyon fontos önismeret kell ahhoz, hogy meg tudjál szabadulni azoktól a mintáktól, amiket nem akarsz tovább vinni. És rájöjjél arra, hogy mi a szenvedésnek a gyökere. Tehát, hogy mi a legalja. Tehát nem az, hogy megváltoztatom, hogy mostantól nem beszélek csúnyán, ez egy mondjuk az ága a fának, amit lemetszel, de hogy hol van a gyökér. Tehát, hogy mitől történik meg, hogyan tudok szabad lenni. Hogyan tudok úgy élni, hogy nem is az, hogy nem bántok másokat, az egy alap, amikor már szabad vagy, hogy nem bántasz másokat, hanem hogyan ismered fel ezt a szabadságot, és hogyan tudod megteremteni ezt. És hogy a különböző utak, a sámánizmus, a buddhizmus, kereszténység, hogy kinek mi pendít meg valamit a kis lelkében, ami elindítja őt, és előre mozdítja a kapu felé, a kapu az igazság kapuja, mondjuk azt, az mindenkinél más. És nem rossz sem a buddhista, sem a keresztény, senki. Tehát, hogy sorolhatnám az összes vallást a Földön. Mert nekik az a húr pendült meg. Viszont a kapun én azt gondolom, hogy nem lehet belépni csak akkor, hogyha mindent hátrahagysz. Mert az igazság az nem az egyiké, és nem a másiké, hanem mindannyiunké. És az felett áll az összes ilyen szekció felett. És a dobok által, meg az együttzenélés által megfeledkezünk ezekről a dolgokról. És egy olyan térbe kerülünk, amiben jelentéktelenné válik szinte már az is, hogy te ki vagy. És akkor képes vagy megérezni azt a szabadságot, ami az éntelenségnek a szabadsága. Egy olyan eszközt akarunk átadni, egy olyan segítséget akarunk átadni az embereknek, ami a saját élettapasztalatunkon keresztül megtanított minket arra, hogy működik. És tapasztaltuk mások által is, visszajelzésekből is tudjuk, hogy működik. És mi működik ebben? Tulajdonképpen az, amiről az előbb beszéltem, erről a csendről, erről a hangyának, erről a majomnak, vagy így is szokták mondani, ami az elménkben van, ennek a fajta mechanizmusnak a lelassulásáról. Az, hogy el tudjuk engedni a dolgokat, hogy szabadok tudjunk lenni. Igen, egy olyan eszközt szeretnénk adni az embereknek, ami által megtalálhatják önmagukat, a saját belső hangjukat.